Immanuel Velikovszkira. Immanuel Velikovszki. A katasztrófaelmélet. A bibliai idők katasztrófák. Korai évek és tanulmányok. 1895-1939. Származása. 1895. június 10-én született Vityebskben, az Orosz Birodalomban, ma Fehéroroszország, jómódú zsidó családban. Apja a cionista mozgalom egyik úttörője volt. Tanulmányai. Rendkívül művelt fiatalember volt, több nyelven beszélt. Moszkvában kezdett tanulni, de a zsidókat sújtó korlátozások és az első világháború miatt sokat vándorolt, Montpellier, Edinburgh. Végül 1921-ben a Moszkvai Egyetemen szerzett orvosi diplomát. A nagy fordulat. Amerika és a mítoszok. 1939-1950. 1939-ben Velikovszki New Yorkba utazott, eredetileg csak egy rövid kutatóútra. Terve az volt, hogy könyvet ír Freudról, Mózesről és Echnaton fáraóról, az Ödipusz mítosz eredetét keresve. A második világháború kitörése miatt Amerikában ragadt. Kutatása közben furcsa hasonlóságokat fedezett fel a világ különböző tájainak, zsidó, egyiptomi, babiloni, indiai, maja ősi mítoszaiban. Mindenhol talált utalásokat tüzekre az égből, hatalmas áradásokra és arra, hogy a nap és a hold mozgása megzavarodott. Velikovszki arra a következtetésre jutott, hogy ezek nem metaforák, hanem valódi, globális szemtanú beszámolók. Későbbi évek és halála 1950-1979. Velikovszki Princetonba költözött, közel lakott Einsteinhez, akivel baráti viszonyt ápolt, és gyakran vitatkoztak a fizikáról. További könyveket írt, Ages in Chaos, Earth in Upheaval, amelyekben megpróbálta átírni az ókori történelmet, 500 évvel elcsúsztatva az egyiptomi kronológiát. A nagy vita Carl Sagannal. 1974-ben az AAAS, Amerikai Tudományos Akadémia konferenciát szervezett, hogy nyilvánosan vitassák meg Velikovszki elméleteit. Itt a híres csillagász Carl Sagan cáfolta tételesen Velikovszki állításait, például kiszámolta, hogy a Vénusz kilökődése a Jupiterből annyi hőt termelt volna, hogy a bolygó még ma is olvadt lenne. Velikovszki 1979-ben halt meg Princetonban, mindvégig kitartva amellett, hogy a tudomány egyszer igazolni fogja őt. Öröksége. Zseni vagy sarlatán. A tudomány ítélete, Velikovszki elméletei fizikailag és csillagászatilag helytelenek. Hatása. Ugyanakkor ő volt a katasztrofizmus atya a modern korban. Bár a konkrét elméletei tévesek voltak, abban igaza volt, hogy a Föld történetét kozmikus becsapódások, például a dinoszauruszokat kipusztító aszteroida is alakították. Ezt azonban a tudomány csak halála után fogadta el teljesen. Összefoglalva, Immanuel Velikovszki volt az az orosz származású kutató, aki a legbátrabban és legtévesebben érvelt amellett, hogy a történelmi időkben a Föld forgása megállt egy kozmikus ütközés miatt. Bár életének nagy részét nyugaton töltötte, az Orosz Birodalomban, a mai Fehéroroszország területén, Vityebskben született. Ő a legismertebb kutató, író, aki határozottan állította, hogy a Föld forgása a múltban már megállt. A könyv leghíresebb műve az Ütköző világok, Worlds in Collision, 1950. Az elmélet. Velikovszki azt állította, hogy a bibliai csodák valós természeti katasztrófák voltak. Megítélése. A tudományos közösség, csillagászok, geofizikusok áltudománynak tekinti a munkásságát, mivel fizikailag lehetetlen, hogy a Föld megálljon, majd újra elinduljon anélkül, hogy a kéreg darabokra törne, és minden élőlény elpusztulna a tehetetlenségtől. Ennek ellenére könyvei hatalmas kultuszt teremtettek. Értelmezés. Egy újabb személy, akit elmélete és következtetése miatt megvetettek. Bár a világ legnagyobb tudósai értekeztek vele, mint például Einstein, Carl Sagan.
Tehát akkor ezek a tudósok valamiért mégis szóba álltak egy sarlatánnak, akinek csak kitalációi annak. Köszönöm a figyelmeteket. Sziasztok!